mert egy célár azért az nem egy exakt dolog, nem egy konkrét dolog, de ugye ez azért látod, hogy egy ég kitörésben vagyunk. Miért lenne irreális, hogy a NASDAQ visszateszteli, és még akkor mehet tovább még hetekig vagy hónapokig, de miért lenne irreális, hogy visszatesztelni ennek a korábbi éknek a kitörési pontját 11.400 környékén? Abszolút nem irreális, ugye? És az visszakanyarodunk a korábban említett, azt hiszem, Apple sztorihoz, hogy jó, most 301-en vagyunk, nyilván mehet följebb, de nem lenne jobb ezt mondjuk 240-en megvenni, ahol rövid távon értéket veszünk. Na jó, tehát itt vagyunk ennél a terméknél, ugye egy égkitörésnél, aminél nagyon gyakran a legmagasabb pontját vehetjük, mint célár, de hát ez nem egy exakt dolog. Láttunk, hogy addig sem ment el, láttunk, hogy tovább megy el, de ugye ennek durván ez a legmagasabb, ennek a háromszögnek, ennek az égnek ez a két legtávolabbi pontja, ugye az durván 12.500-ra teszi durván, tehát azért fogynak az érvek, hogy miért jó itt venni, de hát ezt már csak utólag tudjuk meg.